Folyamatosan érkeznek a jegyvásárlók a Móricz Zsigmond színházi jegyirodájába. Ők mindannyian VIP színházbérlettel rendelkeznek, így nyílt lehetőségük korábban hozzájutni a belépőkhöz. Jövő héten 2-től bárki más számára is elérhetőek lesznek a jegyek. A színház kedvelőknek tetszik a mostani versenyprogram. Nagyon tetszenek az előadás és előadások kínálatai. Én azt gondolom, hogy nagyon széles körűen, nagyon sok korcsoportnak szólnak ezek, és nyilván az, hogy nagyon örülnünk kell annak a kezdeményezésnek, hogy ennyi év után is a Vidor Fesztivál Nyíregyházi az a lakói számára közel tudja hozni más társulatok műveit, műsorait, az egy óriási pluszt ad a városnak, a színháznak és a színház kedvelőknek. Folyamatosan minden évben visszajárunk a Vidorra. Hát legfőképp ugye, amiket nagyon szeretünk, nagyon örültem a Berecki Zoltán féle dolgok, amiért érdemes élni darab miatt. Tehát arra az volt a fő szempont, Kőhalmi Zoltán, és akkor ugye itt még a Víg Színházas partira szerettünk volna, de azt majd egy kicsit később tudjuk megvenni. Tehát vettünk meg a játékszínes dominógyilkosságra vásároltunk jegyet. Az idei program egyedi, hiszen főképpen vidéki színházak képviseltetik magukat. Az idei versenyprogram, leginkább az idei nagyszínpadi versenyprogram vidéki színházakra épül. Három nemzeti színház is képviselteti magát, a győri, a kecskeméti, illetve a szegedi is. Úgyhogy ebből a szempontból egyedi ez a fesztivál, ilyen még nem volt a korábbi években, de természetesen a jól ismert pesti színházak, mint a Víg Színház, a Játékszín, illetve az Orlai Produkció is elhozza a legnagyobb sztárjait hozzánk. Úgyhogy én úgy gondolom, hogy a nézőink meg fogják találni a kedvükre való előadásokat. Az igazgató hozzátette, augusztusban ismertetik majd a Vidor Fesztivál további programjait, de készülnek koncertekkel, bábokkal, mutatványosokkal, illetve minden olyan produkcióval, amit a korábbi években megszokhattak a látogatók. Emellett a pénzügyi forrásokhoz igazodva vidéki helyszínekre is szeretnék elvinni a fesztivál hangulatot.